Mivel sok új követőnk van, elmagyarázom egy picit, hogy hol is találtuk meg bennünket. A Bernice Garden udvarfalván található, ami Marosvásárhely mellett 5 kilométerre van. Tehát, hogyha Maros megyéből vagytok, vagy el szeretnétek látogatni ide, nyugodtan lehet jönni. A fóliáink itt vannak udvarfalván, innen lehet virágokat vásárolni, fűszernövényeket és gyógynövényeket, eperpalántákat, az idéntől zöldségpalántáink is lesznek, és 1000 millió virágot. Tehát bármilyen virágot szeretnétek vásárolni, az nálunk megtalálható. Jó, persze most jelenleg nincsen eladó, csak árvácska és eperpalánta, mivel még nagyon hideg van. Azon kívül van már muskátlink is, ami ki van nyílva, de azt még nem lehet kitenni, mert reggel szépen megfagynak, és akkor hiába vásároltuk meg őket. Tehát most jelenleg árvácskát árulunk, ha virágot szeretnétek vásárolni, és azon kívül eper palántákat. A virágokat körülbelül egy olyan 2 hét múlva reméljük, hogy jó idő lesz, és akkor már ki lehet őket ültetni, és lehet őket vásárolni. De mivel az idő nagyon bizonytalan, ezért nem tudjuk, hogy ez mikor lesz. Általában az emberek meg szokták várni az április közepét vagy a május elejét, hogy kitegyék a virágaikat az udvarra vagy a teraszra vagy bárhova, hogy ne álljon fenn az esélye annak, hogy megfagynak, és akkor újból kell vásárolni. Hogyha kijöztök hozzánk a kertészetben, én itt szoktam lenni általában minden nap, tehát velem is tudtok tárgyalni, én szívesen kiszolgálok bárkit. Ha messziről jöztök, akkor ide leadok egy telefonszámot, amit fel tudtok hívni, és én fogok rá válaszolni, és meg tudom mondani, hogy mikor vagyok, és mikor nem vagyok. Hétköznaponként mindig nyitva vagyunk, szombaton pedig délig 1-2-ig szoktunk nyitva lenni. Általában vasárnap viszont zárva van, mert mindenkinek kell egy pihenőnap. Szóval körülbelül ennyi. Tehát én Berni vagyok, hogyha eljöztök a kertészetbe, engem nagyon könnyű felismerni, mert általában mindig van rajtam valami sárga, mint látjátok ma is. Hogyha nem, akkor a testvérem is itt van, Antónia. Mi ketten szoktuk általában kiszolgálni az embereket, tanácsokat is tudunk adni, be is tudunk nektek virágokat ültetni, és nagyon sok minden mást. El tudjuk mondani, hogy melyik virág mivel talál, és mivel nem talál. El tudom mondani, melyik fűszernövény mire való, és mire nem való. Szóval, udvarfalva, Bernice Garden. Létezik egy olyan dolog, hogy GPS, és oda be lehet írni, hogy Bernice Garden, és egyből ide találtok. Nem kell keresgélni, nem kell telefonálgatni, hanem csak beírjátok, és a kapun ki van írva, hogy Bernice Garden, és oda be lehet hajtani. Tehát szívesen várunk benneteket.